Na, megvan itt a csukánk, amire szántam is itt a napot, bár még nem a nagyjából, de bár annyira ez itt az agyván, ez már nem számít rossz csukának. Inkább kis szákalom, mert elég szájszéles. És mutatom itt a sztorit. Kétszer oda vágott neki, és utána akadt be itt ez a 3-as horog. Hát nem a legjobb, de mindjárt mondok itt egy szösszenetet itt a mai napról. De erről a horogról majd fotózok egyet. Sziasztok! És üdvözlök mindenkit! Hát, igazán egyedi helyszínről, ahol még nem voltam én se eddig, egy új zagyva szakasz, és annak egy ilyen kis árteres oldalában álltam itt most meg, és fogtam szerencsésen 2 csukát, és ki is mondtam, hogy mi a mai napnak a epicentruma, és mi a mai napnak a lényege. A mai napon itt már most meleg idő beálltával itt a csukákat kezdtem el kergetni. A pálca ehhez mérten van is itt a kezemben, ami egy medium Basscraft. Ide az agyvára teljesen elég ez a medium pálca. Nagyon kis könnyű, jó vele cserkelni, és jó vele sétálni, mert itt bizony sétálni kell, azért az agyva nem arról szól, hogy dobja-fogja az ember igazából. A város elejé szakasz, ahogy egy előző videóban be is mutattam, hát sajnos nem a legjobb állapotát, nem a legjobb állapotával bír most. Tényleg emiatt egy felsőbb szakaszra jöttem el én is, és itt próbálok meg pár krokodilt, hát horog végre csalni, ami olybá nem egyszerű, mert most már azért a táplálékhal és ivadékhal is ugye a táplálékukat biztosítják, de ehhez mérten 2 csalival jöttem itt én, meg 2 csaliban gondolkodtam, melyből igazi érdekességek és egyszerű csalik, de kicsit felspécizve vannak itt a horgon végén. Ebből mutatom az elsőt, amire az előző csuka kapott is, az pedig egy ilyen sima, egyszerű támolygó kanál, viszont a horog extra rajta. Ez egy UV narancsszínű, ugye Mustad KVD horog, ugye a KVD, itt a Kevin Van Damme ból való rövidítés és jelentés. Ugye ezek a KVD horgok, ezek tényleg 1, 2, 3x kivitelben is elérhetőek. Ugye ez a drótnak a vastagságát jelöli, ugye? És ugye ebből most már az idei évtől ilyen UVO, UV-orange színek is elérhetőek. És ezzel az UVO horoggal én úgy vélem, hogy egy ilyen egyszerű, de fogós és ezüstszínű kanalak is felspékelhetőek, és még fogósabbá tehetőek. Szerintem meg sok pergető ismerősöm véleménye az, hogy bizony ezek a narancssárga színezett horgok ugye csukázásnál adnak hozzá, és ténylegesen plusz inger tudnak kiváltani itt a csukából, és ezért cserélem most már én is le több csalimon a horgot. Szóval az egyik variáció az ilyen UVO horoggal ellátott ezüst színű Pike kanál, és itt a P8-as Seagull Grand Max FX fluorornak a másik végén pedig egy igazi érdekesség van itt a kanalazásban. Próbálom mutatni, hogy jól látszódjon. És bizony ez az érdekesség, itt egy ilyen ICT technológiával ellátott Live Target csali. Mégpedig a Live Targetnek egy érdekessége itt a kanalazásban, mégpedig ez a Erratic Shiner,
nevezetű, hát úgymond támolygó kanál. Ugye a Live Target csaliknak a lényege és úgymond a miben léte, ezt már egy Tiszatavi adásban taglaltam, hogy bizony az élethűség, ugye Live Target, ugye élethű csaliutánzat, és ezeknek az élethű csaliutánzatoknak a úgymond műcsaliba öntése, és egy ilyen dolog, egy ilyen műcsali, ez az Aerotic Shiner is. Amit tudni kell róla, hogy tényleg a színarzenál itt is szinte az összes táplálékhalat felöleli. Itt látható a sima ilyen dévérkeszeg küsz, különféle keszegek, a bodorka, ők ezt hívják bodorkának, ugye ezt a bronzosat, de színkódokról is beszélhetünk, ugye a bronz és szürke, kék és mindenféle fehér árnyalatok elérhetőek itt a szortimentben, különböző mérettartományokat felkarolva. Nálam itt most 14 és 21 grammos modellek vannak. Én szeretem ezeket a kanalakat, mert könnyebben el lehet itt érni vele azt a vízréteget, ahol tartózkodnak itt a csukáink. És amit még tudni kell, hogy ugye itt egy belső mag, ugye az ICT ilyen core technológia végett egy belső mag van, ami egy élethű táplálékhal, és aköré van építve egy ilyen műanyag, hát úgymond héj, és emiatt egy brutál élethű, ilyen vízben balra-jobbra cikázó, hát úgymond kanalat kapunk. Amit hozzáteszek, meg most már tapasztaltam, hogy jobban ugye ennek a műanyag héjnak, ez a műanyag héj véget, ugye ez jobban a felszínen tud maradni, és lassabb tekerés mellett is ugye brutál jól cikázik, viszont gyors tekerésnél jobban egy fenti vízréteget lehet vele elérni, szóval tényleg a tekerési gyorsasággal lehet itt játszani ennek a csalinak a vízrétegével, hogy ugye hol vontatjuk be. Érdekes, tök érdekes, én itt a csukán kívül, meg mellett, nem is kívül, hanem a csuka mellett én itt még a balint is bele tudom képzelni, hogy felvegye ezt a csalit, mert tényleg igazán tetszetős közepe van neki ezzel a tényleg ilyen táplálékhal imitációval, de dobok is itt még párat, mert elég jó helyet találtam, egy ilyen langót, ahol én úgy gondolom, hogy megáll most itt egy langós részen, itt a küsz és az ivadék, és van itt még csuka ezen a kettőn kívül is, szóval mondok itt még pár szót itt a pecáról, és hát ha még egy csukával vissza tudok köszönni. Na nézzük azokat a csukákat. Ahogy mondtam is, az Aerotic Shinerünk, ugye a műanyag külső véget, ugye én azt mondom, hogy nehezebben süllyed, és emiatt ugye, ha ilyen sekélyesbe horgáztok, akkor is opció, mert ugye a sima 20 grammos fémkanál, ez nálam például szántja most itt az alját, ez pedig nagyon szépen el lehet itt ilyen, akár egy ilyen felső fél méteres vízrétegben vezetni, és tényleg tök jól cikázik itt a vízben. Egy ilyen kis táplálékhalat imitálva. Most ez a fehéres testű van fönt. Én ugye ez a fehér és ezüst színű kanalakat favorizálom, hogyha csukáról van szó. Valaki a bronzosakat, ugye ez is egy megosztó dolog, egy kicsit, hanem én hiszek ezekben a fehér és ezüst színű dolgokban, ugye ami minél élethűbb és minél jobban a küszt utánozza. Már mondom, valaki meg a bronzér van oda, tényleg ez ki mivel fogott többet kategória. És itt a vízréteget, ahogy mondtam is a videóban, a tekerésnek a gyorsaságával lehet ennél a csalinál ugye állítani, mert tényleg lassabban süllyed,
mint a másik pálykanál, amit mutattam, és itt lassabb süllyedés véget ugye tényleg a gyorsasággal. A pálykanál az ugye lemegy, akár tekeri gyorsan az ember, akár lassan, ez ugye lentebb vízréteget fog. Ezzel viszont könnyedébben lehet játszani a vízrétegek kapcsán, ugye, hogyha sekély a víz. Ugye kiemelem, hogy akkor, hogyha ténylegesen sekély a víz, már pedig itt most, ahol vagyok ezen a szakaszon, itt egy ilyen, ilyen 1-20 környéke lehet én szerintem maximum. Ez egy ilyen mellék folyás, vagy mellék ágszerűség itt az ártéren. Szóval érdekes a szitu. Nem volt az a 2 nagy csuka, de remélem itt még valamivel tudom itt tesztelni. Mondom, itt a másik, az meg az UV narancs horoggal kiegészülve. Arról pedig vágok be majd itt vágóképet, hogy tényleg egy verseny szituban is adott hozzá. Ott is volt egy rablás közben, szembe, ameddig dumáltam. Ott volt még egy. Hű. Na, amivel belekezdtem, hogy tényleg egy ilyen egy hónapja egy ilyen versenyszituban, ugye ezzel a narancssárga horoggal, megspékelt műcsalival sikerült azt a jó 87-es csukát megfognom, szóval én úgy gondolom, hogy ad hozzá. Itt ez az UVO horog, meg tényleg brutál hegye és éle van. Ezt muszáj kiemelni, mert mondom, én is úgy voltam régen vele, hogy nem kell itt horgot cserélni, meg jó az is, ami rajta van a csalikon gyárilag, de tényleg higgyétek el, hogy nagyon ragadósak ezek a KVD horgok, szóval érdemes tenni vele egy próbát, nem csak versenyszituban, hanem tényleg, ha olyan jobb halakra, nagyobb halakra számítotok. Csukázásnál meg szerintem a narancs ad hozzá, szóval ott meg még egy kis pluszt is lehet ezzel elérni. Na, kanalazok még itt egy kicsit, aztán ha ki tudok kanalazni még egy krokit, aztán ha lesz valami action, akkor az még itt lesz a videó végén, ha nem, akkor pedig próbáljátok ki az Erratic Shiner-t, aztán fogjatok itt a nyáron sok csukát. Na, köszi a figyelmet, sziasztok! Na végre! Nehéz szülés volt. Nem is tűnik ennyire rosszul. Nem is tűnik rosszul. Csak engedni is kell a féken. Jó, csak gyere! Az Isten áldja. Tanáde! De sokat keresel. Szép csuka, gyere! Azt a mindent! Nagy csuka, vagy nagy gyerítő. Azért mondom, ott az enyém, a nagyobb egy kicsit, gyere. De szép. Gyere gyorsan, mert itt van, le fogja verni. Szép csuka. Az Istenem. Ez egy 80. Igen, megjöttem. Úgy. De szép, széles. Egy kicsit nőtt. De nehéz szülés volt. Volt, ahogy van. Hogy szívjuk. Nem jó kell tudni. Egész. De szép. Az Isten állja meg. Hogy kell a Béla. Így. Igen, egy színes. Istenem. Igen.
Látod be? Nem mentél messzire. Ugye, ezt hallottad egyébként, hogy mondtam reggel? Micsodát? Hogy ha nem magadnak szárkolod, akkor nem számít.